Látható a jobb oldali képen, kicsit belenagyítottam, még egy kicsit jobban ennél jobban nem tudok belenagyítani, az a helyzet. Tehát amit most látunk a képen, ott van egy 1 méteres kör, annak a közepén van az ismert koordinátája a pontnak, és ott látszik is, hogy 13 cm horizontális hiba pillanatnyilag. Ez valószínűleg nem az aktuális eltérés az ismert koordinátától, hanem amióta kapcsolatban vagyunk, azóta a közepelt érték. Itt látszik egy piros és egy sárga kör. Gyanítom, hogy a sárga kör, igen, mert az mozdul tovább, az az aktuális pozíció, a piros pedig az eddigi összes mérésnek a közepelt pozíciója. Tehát látszik, hogy döbbenetesen jó, 23 cm körüli eltérésnél járunk most, tehát folyamatosan változik. Igen jó megbízhatóságú végül is ez a 4 Galileo műhold. Ugye azt állították annak idején, hogy a rendelkezésre állás és a megbízhatóság is növekedni fog itt a Galileo esetében, de azért azt ne gondoljuk, hogy majd így fogunk vele mérni. Nem, ez véletlen. A 4 méter a tervezett cél. Egyébként most már 40 cm-nél járunk, de hogy ez mennyire véletlen, én már egyszer végeztem, azért be kell vallanom, nem ez az első próbálkozás, csak ez az első nyilvános próbálkozás Galileo rendszerrel pozícionálni, azért én végrehajtottam egy előzetes tesztet, és szintén egy ismert koordinátájú ponton, és ott is fél méteren belül volt az átlagos eltérés. Most azért már látszik, hogy megy el már 63